Mind a kettőt lelököm! Sziasztok emberek, mi az RK csapat vagyunk, én Ryzen vagyok és itt van velem. Korad, sziasztok! Lup. És... Tüm. Ami az enyém. Ami nem tudom, hogy néz ki, de valahogy kinéz. Ez a lényeg. Na emberek, ma a labort szeretnénk kipróbálni. Ja, már játszottunk vele, úgyhogy nem kipróbáljuk. Egyébként... menjetek fel a Minepolis oldalára, a városháza, Minepolis városháza, és ott tudtok nyitni ilyen szerencsedobozt, úgyhogy azt mindenkinek tudjuk ajánlani. Jó, hello, újra itt is lennék, és nyomjuk. Good day, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it. If you would kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today. Olvassátok lent. Crazy Igen, random. Splag! And Dodgeball! Rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Beginning the teleportation process. Melyik az, mi az első? Az melyik az a... Csak dobálni kell össze-vissza a kapába. Na, abban jó vagyok! Abba kurva nehéz csinálni akármit is. Hol nehéz. Gyerünk túl. Mindenhova lehet. Akárhova tudsz, oda. Csak így lőni kell a dolgot. Oda is. Hogy vagy? Neked mennyit van? Nekem mindjárt 1000. Most 900-an van most. 1000 van. Nem is meg 1200. We've almost got all the data required. Igazából itt nem az a lényeg, hogy területet szerez, csak hogy Minél többet fess be. annyira jó bejönnek elém. Aztán így most így. De ne gyertek már elém. Mindig aktív vagyok. Én meg mindig mászik vagyok. Ne elém gyere, hallod? Menj már innen, baszki. Menj. Hát nem hiszem el. Mennyi van még? 4, 3, 2 és 1. Szép volt. Mi ez Blackbe jó vagyok? A Splagben egy szar, mert nem látok embereket. Tényleg. Hát, várjál, téged pont az. Nem, 4 embert látok, 3-at. De én vagyok a másik oldalt. Azt nem látom már. Vagy te látsz engem? Fuck you! Oké, én lelöktem egy embert, szia! Kösz! Ó, basszus! Na, de látok most mindenkit. Lefele veled! Le innentök a Ne már ne! Dehogy ne, menj már! Menj már innen, hallod, lősz! Sanyi, ne lő! Bazd. Ne! Leestél? Este! Hoppá. Egyetlen löktem. Jó, én tudok trollkodni amúgy. Nem már, ne Adrián. Dehogy nem. Fél gyereket, egy gyerek egy helybe áll. Kösz. Szia. Hello. Ez a Barix gyereket leszettem, mit így meg vagyok. Menj már innen, leányzó, menj már innen el. Jó, itt trollkodjuk le! Ne! Nem megy. Valaki engem trollkod? Biztos nem én vagyok, de nem téged akarlak. Toka, ott van benned. Toka, állj meg! Toka, szedjed a csajt! Nem tudom, nem leszek első. Hallod, álljon már meg, egy helybe itt buzul. Menj már lefele! Sanyi, menj le. Megöltem! Ez az nagyon szép.
Jó, most biztos, hogy most legalább vagyok első. Easy vagy. Én megöltem. Tudok szívesen. Thank you. De igazából Dodge. 3-2 kört szeretnénk játszani. És utána... Rob Killero. Ó, Ne, figyelj! rámegyek egyetlen egy gyerekre. Azt kell csinálni. Jaj! Ő még nem is lő engem. Élvezetes ez a splag. Egy embert lövök. Én is. Menj már innen! Most mennyi pontod van? Nekem 25. Nekem 60. Bazd! De úgy, hogy egy ember fizettem egész végig. Engem előlőzzé! Nem tudom melyik vagy te én. Fantastic! It's nearly complete! Te engem lősz? Én nem. Én a lányt lövöm. Én is ezt lövöm. Még sem volt. Milyen élvezetes játék. Megvan a 100 pont... Nem! Lelőtték a 100 pontomat. Engem lődözni már, baszki! És engem lődöznek. Sajt nem beszélek. lődözöm, Sanyi. Én is. Hallottok, ha meg engem is lődözöl. Megvan a 100 pont. Még nekem most olyan meg a 200. Valaki lődöz engem. Ha lődöznek téged. Ez az. Easy. Ma első hely, easy első. Embereket így kell csinálni. Mi? Örültök, kis macskok? Így kell. Igen, te bot. Na akkor itt is lennénk újra. És egyébként újra szeretnénk rendesen csinálni a tartalmakat, ugye? Igen. Mert egy kicsit elhanyagoltuk, bevalljuk. De remélhetőleg újra fogjuk rendesen csinálni a tartalmakat. Megveratottunk más játékokat. Ah, fantastic! You've arrived! De hát ugye már hát az izé, de amúgy is mi is Because a szed long day of más testing ahead játékot of is us. játszani. De most figyeljétek, Let's ahogy see mit which beszél. experiments we're doing today. Splag! Igen, Splag? Electric floor! Igen. And Leszart. crazy paint! Igen! Good! Great, in fact! Let's begin! Valóban nagyszerű, és ezt mondom. Initializing teleportation field! És egyébként mind a kettőnek új fülhallgatója van, nem? De főleg... Pistikének. Na most Pistike. most indul el gyerekek. Újra. 5. Be vannak készítve a tojások. Be vannak készítve a tojásaink. És le is esett egy. Kettő is mindjárt leesik. Ne! És leestem. Egyen lejjebb vagyok, Sanyi. Én is. Te vagy aki hátul? Adrián, ez én vagyok. Segítek. Baszok, az leszedjük, leszettem. Jó, Vagy maradjunk nem? itt. Utána majd egy. A fentieket izéljük, szopassuk már le őket. De ha nem látok, amúgy benned vagyok. Júj! Menj már innen! Sanyi. Nyugodj már meg! Itt van egy alattunk. Miért nem találom el? Jó. 3 van oszkop! Oké, leesett. Mi vagyunk ketten? Nem, még van egy. Tudtam eldőni. Hol az utolsó? Ott van fent. És előttem. Oh! Magamat lőttem el. Basszus, majdnem leestem. Én leestem. Csak egyel. Hol van az a gyerek? Csak azt szedjed őt. Én nem látom. Basszus! Engem tüzel. De most nem már! Két ez Tokat az. teheti a második. De az volt a durva, nem tudom, egy láthatatlan szart tüzelt engem. Engem is, én nézem. Electric Floor. Ezt én nem Az értettem. a lényeg, hogy a pirossal nem lehet rálépni. Mert ha rálépsz, akkor kiesel. Én sose értettem.
Nekem igazából... És lehet trollkodni, hogy... Halleluja, kékre még szabad. Meg a Legalább lilára látom, is. mi a piros, és hol vannak a gyerekek. És nem az, hogy... Ne legyen piros, légy szép. Arra nincs piros, mondom. Amúgy jó kiejtetni a többieket. Ne! Ott volt egy piros. Megbukott már valaki? Igen, megbukott már valaki. Ó. Arra nincs piros. Azt is lelassítottam. Jó, na most már kezd sok piros lenni. Szerintem. Hát ja. Ilyen főzékos vagyok, és a lilákon sétálgatok. Én is amúgy. Jó, ott volt egy piros. Basszus! Mennyi piros van itt? Meghaltál? Nem. Jó, én meghaltam. Én is meghaltam. Most fogok. Hello. Hello. Szia. Hello. Ne. És pont rámentem a pirosra. Szóval te veszel a harmadik. Ja, akkor nem is vagyok még rossz. Te az első lettél előbb, nem? Aha. Akkor ezen fog múlni. Meg az utolsó. Ja, Crazy Paint, azt szeretem. Szeressük. Már most ugyanannyi pontunk van. Igen. Picsába. Meg lesz nekem a második győzelem. Nem. Vagy addig Nem hagyjuk. Hol adnak az első? Igen. És amúgy azért nincsen... Másokat nem is veszünk számításba. Azért nincsen skine... Ami azért nincsen skinem, mert nem ugyanarról a kliensről vagyunk sajnálatos módon. Igen. Úgyhogy... És nem akarunk reklámot. Nem mondjuk el melyikről. Dehogy nem. Gyerünk! Nem áll, én is komoly rózsaszín vagyok. Nem áll, te hogy vagy te első? Jó, itt vége. Kaptam. Hallod? VR. Oké, harmadik leszek, harmadik lehetek. Ha nem előttem állnának kis... Én előttem most állsz amúgy. Gyerünk. Kit érdekel? Kit érdekel? Mi kell a testa, vagy az összes nevés? Összes lövés számít. Hány ezred van? Basszus, nem tudom. Ezt szerintem lesz. Semmit se állok el. Egyébként régen még abban a hitbe éltünk, hogy akinek a legtöbb izéje van. Ja. Rájöttem, hogy mi van, aztán azóta ízre mi vagyunk az első másodikak. Van fehér. Ja, visszaesik. Neked 4 szeretem? Nekem 3000. Emberek, Bazd meg. megvan a második győzelem. Hekkel könnyű. Második lettem megint. Voltam, hogy én megint. Hello. Nem! Nem régy. Mi az RK csapat voltunk. Sziasztok!